Köszöntöm kedves nézőinket! Lassan vége a bajnokságnak, sűrűsödnek az események. Kérem, hallgassák meg a gyors híreinket. Két fordulóval a bajnokság vége előtt már bajnok az öreg fiúk csapatunk. Jó hír, hogy szárnyal a felnőtt csapatunk is, amely már sorozatban az ötödik mérkőzését nyerte meg úgy, hogy 20 gólt rúgtak és csupán egyet kaptak. Az elmúlt időszak kiemelt eseménye volt a korfball csapatunk szereplése. Kérem, tekintsék meg az összefoglalónkat. A tavalyi bajnok csapatunknak sikerült idén is a döntőbe kerülnie. A döntőt Gödről játszották le. Ellenfél az ősi rivális a Szentendrei Észak csapata volt. Yeah!
aki a serdülők között a legjobbnak bizonyult, a Mini Kivi. Ez a mi jön. Zsolt, az NB1B-s bajnokcsapat tagja vagy. Hogyan érezted magad a mérkőzésen, amikor eldőlt, hogy bajnokok lettetek? Hát nagyon felemelő érzés volt. Szezon eleje óta erre készült a csapat. Sikerült elérni a céljainkat, a célunkat. Ha jól tudom, játékvezetéssel is foglalkozol. Nehéz itt a korfbalban játékvezetés? Hát más sportokhoz viszonyítva nem olyan nehéz, de vannak nehéz szituációk. Terveid, céljaid? Hát a céljaim minél jobb játékvezetőnek lenni, NB1-es meccseket vezetni, de semmi nagyra vágyás. És a csapatban? A csapatban jövőre dobóra szeretnénk kerülni NB1-ben, és aztán határa csillagoség. Köszönöm szépen! Köszönöm szépen! Gergő, az év játékosa lettél, döntő után beszélgetünk. Nehéz volt a mérkőzés? Igen, nagyon nehéz mérkőzés volt. Én csak egy fél időt játszottam taktikai okokból, de egy ilyen meccsben nagyon nehéz beszállni fél időbe, de úgy éreztem, hogy sikerült jó ütembe beszállnom. Ez már más kérdés, hogy sajnos nem nyertünk, de... Véget ért a bajnokság. Hogyan tudná értékelni az idei esztendőt a SASZ csapatai részéről? Hát nagyon hosszú volt a szezon, és szerintem összességében abszolút pozitívan nyilatkozhatok. Utánpótlás csapatai nagyon szépen szerepeltek egész évben, gyakorlatilag minden kupát, a teljes bajnokságot veretlenül zártuk, és a másodosztályban is gyakorlatilag veletlen volt a csapat, és minden mérkőzését fölényesen tudta megnyerni, és a döntőbe is hasonlóképpen tudott cselekedni. Egyedül az NB1 volt egy kicsit hullámvasút, nagyon-nagyon jól kezdtük a szezont, szerintem soha nem játszott olyan jól a társaság, mint egész ősszel, és hát sajnos utána becsúszott néhány sérülés, és a back után pedig egy kicsit elvesztettük a fonalat a sérülések miatt is szerintem, meg még persze lehet keresni ennek az okait, és hát sajnos ez a mai